Gondolj bele, haver, bármi, amit akarunk, cash, kocsik, kaja. Tehát csak kábetűs dolgokért varázsolhatunk. Régen gimis nyomingerek voltunk, most meg vámpirölő, varázsigés rockstárok, a világ a mi osztrigák. Ettél már valaha osztrigát? Nem szívesen nyelnéd le, inkább felköhögnéd. Ja, csúcs, jó kis képpel indul a nap. De nekem ez a kép kell. Tudom, te vagy a látó, meg minden, de én már ott látom magam mellett. Vissza kell fognunk a mágiát, emlékszel? Az élet újra normális lesz. Lazítanál? Intézem. Beszélhetnénk? Szia! Mi a pálya, Mizu? Kérhetnék 20 dolcsit? Barátom. Persze, tök jó célra kell. 20 dolcsit? Pont most? Oltári hír, Della kutyája kimúlt. Ez jó hír lenne? Na. Most mennem kell. Csőváz. Azt mondta, tetszik a virág, és azt is, hogy bármit megadna a kutyájáért. Szóval bármit. De igen. Ha varázslattal visszahoznánk a kutyáját, tudod, hogy milyen hálás lenne? Nem. Nem, Benny, nem támaszthatjuk fel a kutyáját. Azért megpróbálhatjuk. Benny, állj le! Ha Harry Potter itt lenne, ellátná a bajodat. Matthew Knight, Szalai Csongor. Vanessa Morgan, Andrády Zsana. Atticus Mitchell, Ungvári Gergő. Cameron Kennedy, Timon Barna. Kate Todd, Sipos Eszter. Laura de Carteré, Orosz Anna. Erika Ann, Juhász György. John Gregson, Fabó Györgyi. Ella Jonas Farlinger, Herman Lilla. Brent Aljának, Gál Péter. Vámpírunk a gyerekcsősz. Szia, Nagyi! Tanakodtam, létezik-e varázslat, melyen feltámaszthatunk mondjuk egy halott kisállatot? Miért kérdezed ezt tőlem? Hát, szóval, tudod, egy Dollyhoz kell a suliba. Aha. Látod? Ezek a dühös ráncok titkolnak valamit. Benny, nem tudnál inkább megbűvölni egy karkötőt? Tényleg, feltámasztani egy állatot túlgyilkolás. Nem, az visszagyilkolás. Mert a kutya nem lesz halott. Agyas. Azt sem tudod, hogy működik. Nem, de tudom, hol találok választ. A Nagyi titkos polcán. Titkos polc. A bal sejtemem 10%-kal rosszabb. Sziasztok! Ethan, mindjárt vacsizunk. Mi ez? Ez az illat? Jane megolvasztotta egy babáját? Valójában Ethan apja meghívta egy nagyon-nagyon fontos ügyfelét péntekre vacsorára, így recepteket tesztelek a tévészakácsoktól, és ez hénár és kimcsi, ratatouille. Megkóstoljátok? Nyami? Mennem kell. Kicsi? Kérlek. Várj. Oké. Szólnál Szárának, hogy pénteken nem kell jönnie? Mert aznap tartjuk a gurmé vacsorát. Oké, rendben. Örülni fog, hogy péntek este szabad lesz. Aha. Mi? Ezek szerint a gyerekcsőszpénzem is ugrott. Csúcs, töké. Miért kell annyira a pénz? Felejtsd el, még van más lehetőségem is. Szia. Szóval, hogy van a kis kedvenc gyagyásod? Tudod, gyagyás. Figyelj, azért hívtalak ide. Mégis berepülnéd a várost hétvégén? Úgy tudtam, ez eszméletlen csúcsbuli lesz. Erika, a kezdők nem repülhetnek, vagyis nem ingyen. Így kérnék tőled valamit. Mondd, adnál egy kis lét, megadom. Pénzt? Ébredj már fel és gondolkozz. Ezentúl megkaphatsz bármit, amit akarsz, és bárkit. Megértem, de azt gondoltam... Csit-csit, a fogban bízunk. Minden egyéb fizetős. Jól van, srácok. Megjött a kajám. Hívd fel, amint
készen állsz. Hé, megjött az üzid, Mizu. A nagyi titkos polcáról való. Honnan tudod, hogy melyik a megfelelő bájital? Hát gondoltam, te a képességeiddel kiderítheted, melyik a feltámasztó Juice. Nem, Ári. Segíts összehozni egy jó csajt a kis kedvencével. Megérinted? Oké. Igen. És most rajta. Ez... dühös madarak. Vágom. Ettől ronda szűrnő a körmödön. Király. Ez az... de... Szupi! Della kutyája hálás lesz. Kívánj szerencsét. Még hosszú út vár rám. És egy blökit fel kell támasztanom. Indulás! Benny! Várj! Benny! Ne csináld ezt! A ninja technikámat gyakorlom. A négetkártyám. Mit jelent ez? Rory, vámpír. Ninja. Figyelj, gőzöm sincs, hol lakhat Della. Te vágod? Nem, de tudom, hogy jöhetünk rá. Rory! Gyere, kutyus! Merre vagy? Szeretett pufink, drága emlékére. Bingo! Hoztam egy ütös kis ébresztőt. A jó pufinak. Az ex-kutyának. Várj! Ethan, léci, ne törj így rám, ha holtat ébresztek. Hol koppan? Gyere, menjünk, mielőtt hülyeséget csinálsz. Vagyis ennél is nagyobbat. Elkéstél, már megtettem. Nem történt semmi, csak... Rory, nem érdekel, hogy halhatatlan vagy. Még egy ilyen. És kinyírlak. Hogy megöld a vámpír ninját, meg kell találnod a vámpír ninját. Vámpír ninja? Na jó, az egész klassz volt. Egyébként a bájitól nem is hatott. Talán rossz volt a látomásod. A látomásaim sosem tévednek, de a nagyidnak igaza lehetett. Nem szabad megzavarnunk a holtakat. Hallottad ezt? Na ne. Puffy! Életben van! Benny! Ez az édes hang jelzi Della és Benny randiát. Oké, összehoztad, életben van. Menjünk, mielőtt meglátnak. Mi? Nem, tudnia kell, hogy én voltam. Holnap meglepem a suliban. Oké, most tiplizzünk. Jó. Most. Benny, szedd már a lábad. Pufi! Betehetjük Puffit a garázsotokba, csak reggelig. A nagyi nem tudhatja meg. Mit mondjak a szüleimnek a feltámadt kutyáról? Majd kitalálsz valamit. Azt talán kihagyhatnád, hogy korábban halott volt. Jó, kösz. Csak ígérd meg, hogy ez volt az utolsó alkalom, hogy feltámasztottál valamit. Jó, vedd át. Esküszöm, Jedi begy szóra, hogy Puffy az egyetlen állat, akit visszahozok a halálból. Ajánlom is. Jó reggelt, Pufika. Hogy tetszik az élet? Öreg, esküszöm, ez nagyon gáz.
A kutya nem csak feltámadt, gonosz lett. Le akarta harapni a kezemet. Miért? Adtál neki enni? Nem, bocs, hogy nem volt otthon halott kutyakaja. Ó, hát ott van Della. Ha meglátja Puffit, a nyakamba fog ugrani. Kíván szerencsét. Mondd csak, mi rosszban mesterkedtek a haveroddal? Mi? Semmiben. Hogy kérdezhetsz ilyet? Láttam a műveteket, épp egy új szélszes melót próbáltam. Figyelj, csak segítettem Bennynek megmenteni egy lány kutyáját. Puffi! Puffi! Vigyázz! Mit művelsz? Puffi! Mi ütött beléd? Puffi! Ne! Várj! Puffi! Még csak meg sem köszönte. Véletlen? Figyelj, megmagyarázom. Hé, Mizu! Mi történt veled? Különös dolog. Az éjjel elmentem ropogós nasiért. De ezúttal a nasi visszaharapott. Az ördögműve. Neked fölösleges a kötés. A vámpirok önmaguktól gyógyulnak. Csúcs! Vissza is nőtt az ujjam. Szupi? Pacsit! Azt csináltátok, amit szerintem csináltatok? Halott állatot támasztott fel, hogy felszedjen egy csajt. Hihetetlen. Benny! Veszett állatok szállták meg az iskolát. Menjetek haza és maradjatok zárt ajtók mögött. További értesítési, tanítási szünetet rendelünk el. Tévednék, vagy egy mókus ki akarta zabálni a szemünket. Szerintem ideje hívni a varázserősítést. Mi? Azt ne! Ha a nagy rájön, tuti büntit kapok. Figyelj, ha mindezt a bájital okozta, előbb-utóbb majd csak elmúlik a hatása. Tuti túl vagyunk a nehezén. Megszakítjuk adásunkat. Whitechapel egész területéről bizarr kisállattámadásokat jelentettek. Ez Tiberius! Nem! De igen! Ez őrület! Amikor elszökött, még Megszakítjuk az kicsi adást. voltál. Beszélnünk kell a nagyiddal. Most. Nem elég, ha imélezünk? Vagyis... Szia, Nagyi! Nem szeretnétek elmondani valamit? Először főzünk annyi ellenszert, hogy semlegesítse az ördögi teremtményeiteket. Csak pár csöppet öntöttem a kutya sírjára. Néhány csepp is túl sok. De miért olyan gonoszak? A testüket felélesztettétek, de a lelkük már rég elment. És a lélek nélküli test a démonok játszótere lesz. Még ha hat is a trutyi, hogy találjuk meg a kis szörnyecskéket? Tessék, itt van. Amint a démonok hallják a furuját, oda rohannak. Készen kell állnotok. Ne izgulj, Nagyi. Többé nem okozok csalódást. Nem te, nagy okos. Segítened kell bájitalt főzni. Ethan elintézi. Haladj visszafelé onnan, ahonnan kiöntötték. Várjunk, ma jön vacsira apu új ügyfele. Anyu kinyír, ha kihagyom. Nos, ha ő sem ér rá, és én sem mehetek, ki játszik majd a varázsfuvolán? Mit csinál most a kis szőke barátotok? Igaza van. Ez pont a legjobb meló egy vámpír ninjának. Sarah, mit keresel itt? Jó estét. Ó, már itt van. Minek a pincérszerkó? Anyukát felhívott. Felajánlotta a csőszpénz dupláját. Egyébként totál menő a mellénye, uram. Elegáns, mégis dedós. Jó, de buktad a jattot. Jól van. Most fel vagyunk tankolva ellenanyaggal. És Rory már elindult. Helyes. Ha jönnek a szörnyecskék, kimegyünk a hátsó udvarba is, lerocsoljuk őket. Jól van, mellényes. Szólj a pincérnek, hogy koffeinmentes tripla mokkalátét kérek. Had nélkül. Bocsi. Ethan, köszönj a vendégeknek. Sarah, behoznád az előételeket? Igenis. Figyelem, ő a fiunk, Ethan. Hello, Dellát már ismerem. Mondjuk. Szia, Della. Visszajött a kutyád? Egész héten ilyen volt, minden kutyában Puffit látja. Ó, nagyon sajnálom. Olyan szomorú.
Mi ez? Jó, csak zene a vacsorához. Rory itt van, és nagyon vidámnak tűnik. Az rosszat jelent. Rory, mit művelsz? Hogy most is szól a zene? Támadt egy ötletem. Miért fárasztom a számot, amikor felvehetem a zenét és visszajátszhatom? És nem is kell a furúja. És hol a lejátszó? Az úgy volt, hogy a tetőn landoltam, és jött egy idegbeteg mókus, és belejtettem a kéménybe. A kéménybe? Hé, nyugi! Tudom, hogy szedjük ki, amikor jön a télapó. Rory, fogd be! Ebben nem mondhatjuk bele a télapót. Most, hogy a zene a házban szól, azt jelenti... De mi a baj? Jól van? Éreztem valamit a lábamon. Mi? Megvagy! Megvan a következő fogás. Már is hozom. Ha lehetne diszkrétebben. Mint a hófehérke és az erdei barátai. A gonosz halottak. Véged van. Hű, ez elég gáz. Ez királyság! Megkóstolnám kagylószosszal. Fergeteges, csak az Szia, apu! csattanást hallottunk kintről. Apu, hé! A vendégek jól el vannak. Jöhetnek az eladási fogásaid. A fogásaim? A 10 legviccesebb biztosítós tény? Igen, ez az. Vesd be magad. Jól van. Ezt meg miért kaptam? Csak egy nyúl volt a hátadon. Most be kell vinnem a parmezánt. Pufi! Ethan! Pufi! Vigyázz! Benny! Ég veled, Pufi! Fúj, a nyakörve! Sarah, gyorsan be kéne hoznod a mártást. Anyu, várj! Mi van? Beviszem. Nem, hagyd csak. Erezd már el. Itt Pufi, te vagy az! Pufi! Igen, ő az... mondjuk... Della, várj, megmagyarázom. Nem most, de majd összehozom. Ethan, ajánlom, hogy jó magyarázatod legyen rá. Hű, a démonok eltűntek. A mellénynek vége. Gyere be, Rory. Tiberius, öreg barátom. Tudtam, hogy hazatalálsz. Lőd már le, gonosz lélek, intézd el! Nem megy. Jó, elintézem. Mi ez? Mi történt itt? Kajacsata. Tudtam, hogy Tiberius nem szökött el. Apuék eltemették a mezőn, ahol megtaláltam. Delláék mögött. Jut eszembe, beszéltél már Dellával? A kapcsolatunk függőben van, amíg pszichiáterhez jár. Na és a nagyid? Kitalálta már a büntit? Tadám! Na, ki szerezte meg a jogosítványát? A nagynéném meg nekem adta ezt. A biztosításra kellett még a pénz, de apukáddal klasszalkut kötöttünk. Igen, ő a csúcs. Rory, fejezd be ezt a vámpír ninja dolgot. Na, ezt hogy csinálta? Nem izgat. Inkább húzzunk el, mielőtt visszajön. Nyomás!
Magyar szöveg Vajda Evelin, hangmérnök Hajzler László, vágó Szemerédi Gabriella, gyártásvezető Kovács Marian, szinkronrendező Malkner József, produkciós vezető Hegyi Eszter. A szinkront a Disney Character Voices megbízásából a Digital Media Services készítette.